árusszállítás, vagy én nem tudom miért, de tényleg nincsen annyi teherautó. Hát hétközben itt azt mondanám neked, hogy minden negyedik autó közé lenne ilyen teherautó, kisebb, nagyobb, tudod, azok a nagy csőrösök is viszik az árut. Most nem vihetik, mert lehet, hogy a legtöbb cégnél mindenki otthon, hát nincs itthon. Hát ez igen. Viszi a gáztűzhelyt, vagy mi az a barbecue-t magával. Az ATV, de mennyi már, az meg, hát nem igaz. Hát remélem, hogy itt le fog menni egy csomó ember. Érted? Hogyha nem is itt, akkor legalább a másik autópálya, ami körülbelül még ide egy olyan 5 mérföldre van, az 10, a fasz tudja. Azután már fel fog gyorsulni, mert éjszakra már, innen délről éjszakra már nem mennek fel emberek, turisták. Én szerintem itt már, ahogy az alagútból kijövök, fel fog gyorsulni. Hát, az meg, gyerünk már. Otthonban így be kell vinnem a cuccokat. Mondjuk most nem vagyok éhesen, megettem ezt a vizét. Hát nem sokat adtak, de úgy elég volt. Krumpliba adtak volna többet. Legközelebb, hogyha erre jövök, majd a krumplit megmondom neki, hogy ne adjon penkéket, adjon több krumplit. Basszátok meg a penkéket. Na hát, hogy itt már be is gyorsultunk egy kicsit jobban. Nem tudom miért, de mert nem láttam volna, hogy annyian lemennének, hát kár volt vízélni, mert most itt megint pánikszerűen. Na most vagyunk itt Bostonon, látod. Itt van a Government Center, itt most majd itt már mindjárt vége van az alagútnak, és akkor az alagútból csak kijöttünk, onnan nem messze lesz, hát nem tudom, hogy innen mennyire lehet látni, majd lesz megint oda az a kosárlabda stadion, amit idefelé mutattam, ahol játszik a Boston Celtics, meg a Boston Bruins, a hoki csapat, meg koncertek szoktak lenni, meg mindenféle ilyen kiállítások, meg ilyenek. Hát voltam benne, de én nem vagyok, én nem szedtem az ilyen tömeget, de elmentem egyszer a lengyelre, volt egy lengyel haverom, Ádámnak hívták, meg nem tudom, úgy ismerkedtem meg, hogy oda jött hozzám, hogy nem ugyanabban a házba, de ott mellettem lakott. Aztán valaki mondta neki, hogy ide költözött egy lengyel, mert hogy tudod, Topolszki, meg azt hiszem, hogy Bucsinski volt. Hogy hívják, volt a Charles Bronsonnak volt, bazd meg, a rokona. Hát nem tudom, hogy tudod-e ki az a Charles Bronson, ez egy kibaszott híres színész volt. Annak a rokona volt, mert az is egy lengyel figura volt, és az is Bucsinski volt. Csak az ő családja, a Charles Bronsonnak a családja az vagy a 10-es, vagy a 1910-es, 920-as években jött ki ide, és az Ádám az meg, mit tudom én, a 80-as, 90-es években jött ide. De mindegy. Aztán tudod, így megyek így az utcán, és akkor egy azt mondja nekem, hogy hogy Polák, mondom, nézek rá, az meg milyen polák, miről beszélsz, az meg, érted? És mondja, hogy hát hallottam, hogy te is lengyel vagy, és hogy elkezdett nekem lengyelül beszélni, mondom, nem lengyel, mondom, a neve van lengyel. Aztán, hogy összehaverkodtunk, az meg ilyen fogatlan a lengyel, hogy kibaszottul vékony. De volt rossz gyerek, érted? Aztán egyszer elmentünk az esküvője volt, ja, elvett egy nőt feleségül, az Ádám, egy amerikai nőt, de azt hiszem valami ír nőt, hát ír származású volt. Aztán mit akartam neked mondani, hogy az Ádám meg a Jenő, azok meg így elkezdtek ilyen politikai dologról vitatkozni, meg beszélgetni. Aztán hát nem lett jó vége, érted? Nem volt jó meg ilyesmi, csak azok, akik ott voltak, azok itt tudod, így nézték, mert aztán ugye a végén ugye egyet értettek így a dolgokba, csak
az Ádám a saját esküvőjén az így teljesen ilyen, de homály részegre itta magát. De elképesztő alkoholista volt a csávó. Jó gyerek volt, érted? Csak voltak neki ilyen hülyeségeit, hogy kurva hangosan beszélt, de tényleg üvöltött majdnem. Kettő, meg amikor tudod, ilyen, hát a lengyelekben is tudod, így benne van, sokkal jobban, mint más nemzetekben, talán jobban, mint a magyarban. Tudod, hogy a büszkék arra, hogy ők lengyelek. És tudod, voltak ilyenek, hogy csak így hülyeségből megemlítettük, hogy hogy hát azért mert lengyel vagy, érted, és akkor megsértődött, de úgy azok, hogy egy hétig nem beszélt hozzám, és akkor utána, hogy odajött, és akkor, hogy mondom, azok, te tiszta hülye vagy, hát csak hülyeskedünk ki, érted? Nem kell ezzel megsértődni, te is mondhatod azt, hogy azok, hülyék vagyunk magyarok, a zsíros kegyelet eszünk, az meg. Nekem sem nincs, mert én szeretem a zsíros kenyeret. Főleg egy úr, az meg Én például a kacsazsír soha nem szerettem, Kristóf, én inkább vagyok a disznózsíri oda, de a disznózsírt azt nagyon szeretem. Az meg jó zsíros kenyér. Na mindegy. Átértük, mit mondtam neked, átjöttem az alagútomba, az meg, és most már lehet menni 75-tel. Ennek az emberekbe Bostonba a faszom tudja mit csinálni. Délbe. Lehet, hogy enni mennek, vagy mit tudom én, ebédelni, vagy én nem tudom mit csinálnak. Menjenek én nekem így jó, hogy kis éjszakon megettem a kis, hogy hívják ott, asztalt remélem, hogy össze fogom tudni rakni. Majd az lesz meg gondolom, hogy fejjel lefelé kell rakni, és úgy kell berakni a lábakat, majd egyedül fasza lesz megfordítani. Nem baj. Valahogy megoldom. Az a baj, tudod, hogyha egyedül csinálod, és nincs úgy ízébe, akkor kitörheted a lábaid. Most mit tudod csinálni? Majd megemelem valahogy van. Ha meg nem, akkor addig várok, amíg jön valaki, aztán megfordítom, vagy megkérem az egyik szomszédot. Na hát, látod itt ugyanerre jövök vissza, amerre mentem. Most, hogy hívják, te meg belém jössz? Itt kell lemenni a Ferihez, ahogy mondtam, csak nem tudom, a másik oldalon, mert éjszakra szoktam hozzá, tehát innen is lehet menni. De mondjuk innen nem érdemes menni, mert innen meg messzebb van. Mert hogyha az előző kijáraton kimentem volna ezelőtt, én akkor tudod, akkor közelebb lett volna onnan, de mivel itt, hogyha éjszakra jössz, akkor ez van közelebb. Na mindegy, ezt is megbeszéltem magammal. Úgyhogy most a következő az, hogy most fogunk, itt lesz majd jobbra egy ilyen víztároló, elég nagy víztároló, akkor de már nagyon nincsen, akkor van egy ilyen keresztautópálya, az a 95-ös, vagy 128-as, mindegy, ezen a részen ugyanaz a két autópálya, és onnantól meg már csak föl a határ. Aztán otthon vagyunk. Hol állok, kedves édesanyám?
hogy ne álljak a labda. Ha de csépkés annak a levele, össej de jó szagú. Na, Kristóf, énekeljek? Inkább éljek, nem én? Bazzeg a csávó, hogy megy a pick-up truckkal, oda néz, bazd meg. Megy a takoma, és akkor most bele lehet lépni a fékbe. Ez érdemes. Na, a francia trágya, bazd meg a izével a ló. Úgy megy nyaralni, hogy ilyen ló vontatókon visz magával, bazd meg. Nyaralni úgy elmenni, hogy elviszi magával a házát. Ezt soha nem értettem, bazd meg. Na megint a fehér pick-up truckos, bazd meg. Na majd most belemegy a izékbe. Jó van, azaz. Csatuzzál, bazd meg. Mi történt? Ja, itt mennek fel. Ez nagyon hülyén van megoldva. Ez itt már itt kellene egy olyan sáv, hogy innen nem tudsz felmenni az autópályáról, vagy hogyha meggondolod magadat, akkor rá kell menni az autópályára. Mert itt olyan káosz szokott lenni,